Sziasztok, végre megjelentem a neves. Sziasztok, végre megjelentem a neves becses lemezünk, Szegény Gazdag címmel. Sajnos a Berci most nem lehet velünk, de ő is arra buzdít titeket, hogy a Megyfesztiválon már kapható lesz, és vegyétek, frissen, ropogósan van nyomva. Sendul a pálinka házból lehet megvásárolni. Igen. Péntek, szombaton. Mi most kocintünk eme nagy ünnepünkre, itt a Kókusz Caféban Kecán. Tegyétek ti is ugyanezt. Igen. És minden koncert után kapható lesz. És köszönjük szépen elsőként nektek. Sziasztok! Sziasztok!